No, itt is vagyok a másik résszel, mert hogy az előzőt azt nagyon-nagyon hosszúra sikeredett, úgy önmagában is, és ezért aztán megszakítottam, hogy 2 részlet legyen, hogy egyáltalán befogadható, meg ne végtelenség, meg ne tekerítek át, mert nagyon-nagyon fontos dolgokat mondtam el, hogyha ilyen 3-as kapcsolatban vagytok, akkor ezeket érdemes átgondolni, és most akkor azzal folytatom, hogy megnézzük az együtt élő, életvitelszerűen együtt élő pár és a csak energetikailag kapcsolódó pár esetében is, azt, hogy milyen érzések vannak egymás iránt, és hogyan fog alakulni a kettőjük kapcsolata, a párok kapcsolatai, és a középső személy ugye az, aki mind a kettőben benne van. Az előző videóban arról volt szó, hogy azt néztük meg, hogy hogyan a jelenlegi kapcsolódás, és milyen gondolatok vannak, és hát nagyon sok minden olyan dolgot mondtam el, ami talán segít más szemszögből látni ezt a kapcsolatot, és fontos, hogy a nézőpontváltásunkkal, tudjátok, az akasztott ember a taróban, a nézőpontváltással, hát ha átbillenünk azon a holdponton, ami egy ilyen kapcsolódásban tart bennünket. Na, akkor megyünk tovább, akkor megnézzük, hogy a együtt élő kapcsolatban milyen érzések vannak egymás iránt, kettőt kérek, és mit érez a társa a középső személy iránt, és a középső személy mit érez a társ iránt. Talán emlékeztek rá, hogy az előző videó részben már mondtam azt, hogy például lehetséges, hogy közöttük olyan lélekszerződés van, ami hát arra készteti őket, hogy egy ilyen nehézségű kapcsolatban legyenek, a többit hallgassátok meg, és itt erre utalnak ezek a lapok. Tehát, hogy olyan, mintha a társ is ugyanezt érezné, hogy hát mi összetartozunk, hát, hogy ez nem véletlen, hogy mi együtt vagyunk, még akkor is, hogyha ilyen szörnyű nehéz az élet. De, és ebben valamennyire igaza is van, csak hogy az amit ilyenkor el szoktam mondani, vagy amiért ezeket a videókat csinálom, hogy elmondjam, hogy hát nem a szenvedésért vagyunk együtt, hanem a szenvedésből kellene tanulni valamit, és azt, hogy az én ötletem szerint, illetve az, amit éreztem ebben a kapcsolatban, mi az, ami lehetséges tanulnivaló. És itt ő érzi, hogy itt nekik dolguk van egymással, érzi, hogy ez a nehézség, ahogyan ők élik ezt a kapcsolatot, ez a nehéz érzések, ezek nem tisztán emberi érzések, de hát megnézzük akkor, hogy jut-e ettől tovább, na nézzük akkor és akkor hát úgy jut tovább, hogy végig gondoltam már, úgy látom azt, hogy a régen milyen vágyakat ébresztett benne a középső személy, de annak úgy látszik, hogy az mind hamisnak bizonyult, és az már mind elment, az már mind a múlté, és megmaradt az a fajta muszáj vele lennem, muszáj együtt maradnunk érzés, amit pontosan ez az égi köteléknek az energiája éreztet vele. Csak hogy, mint mondtam a másik részben is, hogy itt valami van a háttérben, és azt kell kideríteni. És például az életfeladatok szempontjából ez nagyon fontos, hogy megtudjuk azt, hogy amit a másik részben mondtam, hogy itt ebben az esetben az elengedés lehet az egyik nagyon nehéz feladat, és mi az, ami megköti a kezét, és ami miatt nem tudja ezt megtenni, és a középső személy ebben segíti őt azzal, hogy pofozza, mondjuk így.
És azért is mondom ezt így, mert bizony van, amikor ezzel, tehát van az a szint, amikor már csak ezzel lehet valakit jobb belátásra téríteni, illetve azzal, hogyha én most elmondom, hogy esetleg másképpre nézzel rá arra a kapcsolatra. Ne csak így a hétköznapi emberi szinten, hanem hogy mi az, ami miatt én ebben a kapcsolatban ragadtam. És lehet, hogy ez nem fogja megoldani azt, hogy nem tudjuk eladni a házat, mert nem tudunk a kettőből egyet, vagy egyből kettőt venni, de ettől függetlenül már ő magában meg tudja másképp élni a helyzetet, valaki akkor már tud magán segíteni. És akkor a középső személynél meg azt látom, hogy ő nem tudja, hogy most akkor mit csináljon ezzel a társával. Egész egyszerűen nem tud rajta eligazodni, lehetséges azért is, mert hogy egyszer ilyen, egyszer olyan, ugye ez már korábban is kijött, de az érzéseit tekintve ő nem tudja, hogy most mi legyen. Na nézzük ezt a bírót. És az özvegyasszonyt. Hát igen, azért mondom, hogy egyszer azt mondja, hogy elküldi a melegebb éghajlata, másszor meg arról próbálja bizonygatni, hogy ő még mindig szereti, tehát hogy itt ez a fajta lélekkötelék az, ami megakadályozza őt, hogy elhagyja, itt is megerősítés. Tehát ez most kifejezetten egy olyan videó, amikor olyan személyekről beszélek, akiknek bizony van egy ilyen lélekkötelék, és ezt nem szokták elmondani, mindig csak azt mondják, hogy jaj, lélekszerződés van közöttük, igen, de attól még meggyilkolják egymást, már bocsánat, hogy ilyen erős szavakat használok, tehát hogy így szörnyűvé teszik az egymás életüket, mert a lélekszerződésük erről szól. De ezt ki lehet deríteni, illetve lehet rajta változtatni. Na, megnézzük a másik kapcsolódásban azt, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt. Kettőt ismét. A középső személy a harmadik iránt, és a harmadik személy a középső személy iránt. Hát a középső személy láthatóan nagyon vágyna arra, hogy találkozzon a harmadik személlyel, tombol benne a vágy, a szenvedély, a tűz, hogy találkozzanak. Na nézzük itt a vágyra, mit kaphatunk. És a látogatásra is. Itt valójában nem csak a testi vágyakról van szó a középső személy részéről, ez teljesen egyértelmű. Itt sokkal mélyebb a kapcsolódás a részéről, tehát amikor azt mondom, hogy ő vágyik arra, hogy találkozzanak újra, itt ugyanúgy megjelenik, hogy ő érzi, hogy ide is van neki valamiféle lélekszerződése, ide is van valami olyan dolog, ami őt újra és újra ebbe a kapcsolatba visszahozza. Viszont ha te harmadik személyként nézed ezt a videót, akkor léci, gondold át az ő helyzetét abból a szempontból, amit az előbb a társal kapcsolatosan elmondtam, illetve a másik videóban is, mert nagyon-nagyon jó lenne, hiszen azt látom, hogy te állandóan szóvá teszed, hogy nem jön. Állandóan azzal van a bajod, hogy miért nem jön, miért olyan távolságtartó, miért csinál ezt, azt, azt, és emögött az lehet, hogy nem vagy tisztában ezekkel, amiket elmondtam most, hogy bizony neki lehet ilyen, és nincs tisztában vele. Tehát nem vagyunk tudatában ennek, amiről most beszéltem. Ez tényleg, ahogy mondtam, hogy sok mindent át kell beszélni valakivel, hogy rájöjjünk, és még minden mást is meg kell nézni ahhoz, hogy rájöjjünk, hogy lehetséges, hogy neki ez van a háttérben, és akkor ő hogyan tudna segíteni a másik személynek, illetve ezt hogyan tudja megoldani. Na, megnézzük itt még ezt a hosszúságot. És a katonatiszt is.
ezek csak azt erősítik meg, amit az előbb mondtam, tehát, hogy így a harmadik személy nem érti, hogy mi történik, nem érti a középső személyt, nem érti, hogy miért úgy van, mint ahogy mondtam, időnként ennek hangot is ad, és ezzel megnehezíti a középső személy helyzetét. Viszont, mint ahogy itt mondtam, itt látszik, hogy ez nem csak puszta vágy, puszta felszínes testi vágy az egész, hanem itt sokkal többről van szó, és ezért itt a harmadik személynek is azt javaslom, hogy kezdjen magát emelni, rezgésszintileg is, mindenféleképpen egy csomó elengedésre volna szüksége, azzal már biztos, hogy emelkedik a rezgésszintje, és ez nem úgy működik az elengedés, hogy azt mondom, hogy elengedem. Nem így működik. Ez sokkal többről van szó. Egy komplex rendszer az egész, csak annak is egy részét szokták mondani, tanítani, de ez egy sokkal többről van szó. Az elengedési élő bejelentkezéseken az első 7 alkalom, azt hiszem 7 alkalommal ezt részletesen kielemeztem, kibogaráztam, újra és most már egyre följebb léptünk, hogy akkor mélyebbre menjünk. Ott lehetőség lett, vagy hát van így az elengedésnek a gyakorlására. Erre buzdítok mindenkit, hogy csinálja, és meg lesz a haszna, mert itt láthatóan van értelme. Lenne értelme annak, hogy a harmadik személy energiát tegyen ebbe a kapcsolatba bele. És még akkor is, hogyha azt gondolod, hogy te öreg vagy már ehhez, mert nem lehetsz olyan nagyon öreg, mert még élsz. És amíg élünk, addig lehetőségünk van megváltoztatni az életünket. A szellemi-lelki fejlődésünkért van módunk tenni, és ez például, amit mondtam példaként, de minden más apró dolog is az előbbre visz bennünket, és ezért élünk és születünk, és ezért jön ez a kapcsolat is az életünkbe, hogy ebben segítsen bennünket. Na, megnézzük akkor, hogyan alakulnak a kapcsolatok. A következő 1-2 hetes időszakban mit tudhatunk meg, hogyan alakulnak ezek a kapcsolatok. Következő 1-2 hétben először, akik együtt élnek, az ő kapcsolatukról szeretnénk tudni, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Hogyan alakul? Hát valamilyen szempontból szerencsésen alakulnak a dolgok, lehet, hogy anyagilag lesz egy kis pluszbevétel, lehet, hogy valami kevésbé nehéz időszak következik. Ettől függetlenül úgy látszik, hogy a középső személy az továbbra sincsen egy jó állapotban, továbbra sem lesz egy jó állapotban. Ő folyamatosan azon gondolkodik, hogy mit tehetne itt ebben a kapcsolatban, mi az ő szerepe, mi az ő feladata. Na, lássuk még akkor itt a özvegy férfit, hogy mit tudhatunk meg erről. Nagyon sokat gondolkodik azon, hogy mit csináljon, hogy maga mögött hagyja-e egyáltalán ezt az egész szituációt, vagy nem. Ez mennyi veszteséggel járna neki, fél is tőle, akár beszélni is fél, vagy nincsen, akivel erről beszélhetne. És itt például nagyon fontos lenne, hogy a harmadik személy az mindig támogatólag álljon hozzá, mert addig, ameddig időről időre kirohanást tapasztal a középső személy, addig nem lesz bizalma, hogy ilyen mély gondolatokba beavassa, és nem elég 1-2 hétig támogatónak lenni, 1-2 évig, amikor megjön a bizalom. Addig például nem teszünk szóvá azt, hogy miért nem jöttél, hol voltál, mit csináltál, meg hazudtál,
igen, biztos, hogy csinál ilyeneket, de nem lesz bizalom, tehát el kell döntenünk, hogy mit akarunk. Bizalmat építünk, és akkor visszafogjuk magunkat, mm, vagy nem beszél hozzánk a másik, és akkor magában tartja, mint itt is látszik. De ez a mi döntésünk, meg itt a társ döntése is, tehát ott is az a lényeg, hogy a társnak ezzel tisztában kell lenni. Még megnézzük a bírót. Továbbra is az a dilemma van a középső szemében, hogy mi ez hogy a vágyait részesítse előnybe, vagy pedig azt a belső késztetést, amit ő ilyen elrendeltetett dolognak él meg, tehát hogy ő neki itt milyen kötelezettségei vannak. Ez úgy látszik, hogy ez még nem tud ebben dűlőre jutni, de ahogy az előző részben részletesen elmondtam, lehetséges, hogy nem is rajta áll ez az egész, hogy mikor juthat ő oda. Na, megnézzük akkor a másik kapcsolatot, hogy hogyan alakul a másik kapcsolat a következő 1-2 hétben. Mit tudhatunk meg róla, hogyan alakul. Itt megmarad a kapcsolat kettejük között, olyan, mintha ez nem is nagyon tudna megszakadni, mert hogy ezt föntről őrködnek emiatt e fölött a kapcsolat fölött, viszont lehetséges, hogy a harmadik személy az hamarabb elgyászolja ezt a kapcsolatot, mint hogy valójában vége lenne. Az ő részéről állandóan ezt a negatív, a pesszimista hozzáállást látom, és nagyon jó lenne, hogyha ezen változtatna, mert ez nem fogja, tehát a középső személynek támogatásra van szüksége, és nem pesszimizmusra. Neki muszáj a támogatás is, bármennyire is nem erről beszélnek mostanában, egy nőnek mindig támogatni kell. Ha férfi vagy, akkor is támogatnod kell, csak másképp, de ha a nőnek mindig támogatnia kell a férfit, és mindig a nő, ahogy szoktam, vagy mondja a mondás, hogy mindig a nő választja ki a férfit, a nő választja meg azt, hogy mikor és meddig tart a kapcsolat, a viselkedésével, és nem azzal, hogy most akkor kijelenti, hogy én ezt választottam, vagy azt választottam, a viselkedésével, az energiájával, a gondolataival választ, és erről nem beszélnek. És akkor megnézzük még itt az ellenséget, hogy mi ez a nehezítő körülmény. Ez alapján az látszik, hogy továbbra sem rejti véka alá a problémáját ez a harmadik személy. Na, nézzük a veszteséget. Vagy ha nem direktben így a másiknak bele a képébe mondja el ezeket a benne felgyülemlő dolgokat, akkor saját magát emészti, egyik sem jobb, és pontosan ezért van az, amit mondok, hogy mindenképpen ezzel valamit kezdeni kell. Tehát az sem jó, hogyha nem mondom ki neki, de bennem meg ott, vagy engem meg ott emészt ez az egész dolog. Tehát ezért kell valamiféle elengedés, és most jut az eszembe, hogy mondjam azt, hogy június 1-én, hétfőn este 6-kor ismét lesz elengedés. Ez most már tovább megyünk a szorongás második lépcsőfokához. Az első alkalommal milyen típusú szorongásunk van, annak a beazonosítása volt, és akkor most tovább megyünk, hogy akkor lássuk, hogy a feladat, amit adtam, az alapján
hogyan lehet ebben elmélyedni, hogy hogyan, mit tudunk vele kezdeni, úgyhogy erről lesz szó. Valamennyire átbeszélem azt is, illetve visszautalok az előző 8 részre is, mindig, ismétlésképpen, úgyhogy aki szeretne részt venni, akkor az regisztráljon. Itt a leírásban majd megtaláljátok a regisztrációs linket, úgyhogy ezt javaslom. És különösen itt most, akit ez így érint, ez a harmadik személy, amit most látunk, mert nem mindenkire érvényes ez, aki itt nézi a videót, de akinek ilyen jellegű nehézségei vannak, azoknak mindenképpen ajánlom. Annál is inkább, mert azok a videók, akik regisztrálnak, azoknak egy jó ideig visszanézhető. Tehát nem baj, hogyha nem ér rá hétfő este 6-kor, de utána visszanézhető a videó, általában még egy hónapig legalább ott tartom, és akkor annyiszor nézi meg, ahányszor akarja, kijegyzeteli, begyakorolja, tehát, hogy, és ingyen van, úgyhogy aki ezek után is csak sopánkodik, az magára tud vetni, senki másra, az csak magában keresheti a megoldás kulcsát, mert hogy lehetőség adott. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót is, és mint mondtam, nézzétek meg az első videót, az első részt, amiben a gondolatokról és a jelenlegi szituációról van szó. A leírásban ott találtok minden fontos információt. Szeretettel várlak benneteket az élő bejelentkezésen is, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket is, és amíg nem találkozunk valamilyen módon, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!